De hát miért ne szeretnél? Nem változott semmi. Csupán neked sikerült hamarabb elmenni. Már nem köt ide a múlt, utolsó szó jogán szeretnék szólni. Vanad még szívesen? A maradék életem bele tudnám. Megkérdezhetem Karcsi bácsitól, hogy van-e kedvenc verse? Ami a legjobban a szívéhez. Talán nincs. Nincs? Ez nem volt igaz. Ez most olyan kérdés, mint amikor megkérdez az ember egy anyát, akinek van öt gyermeke, hogy melyik a legjobb. Szóval... Igen. Igen. Neked van a kedvenc? Na most, hogy válaszoljam meg az igazat? Ezek után. De például van egy... Itt van egy vers, ami kell legyünk kedvenc, de mivel épp az előbb az anyát, vagyis egy anyát említettem, és egy olyan cím van itt, hogy anyák napjára, olyan vers, aminek ez a címe. Leültem akkor, hogy írok egy verset anyák napjára, aztán kiderült, hogy nem igazán sikerült megírni. De amit sikerült papírra vetni, azt most felolvasom. Sokan megírták már az anyák napi verset, sok költő próbált köszönteni téged. Nem sikerült nekik összeszedni versben azt az érzést, mely ott van a gyermek szívében. Gyermek édesanyját rendkívül szereti, próbálja érzését szavakba önteni. De ezek a szavak gyorsan elröppennek. Egy év múlva újból szádon megjelennek. Az édesanyja tette, nem röppen el soha, és a hálás gyermek ezt nagyon is tudja. Felcsillan szemében az örömnek könnye, mikor édesanyja odaáll elébe. Elcsuklik a hangja, már nem is tud beszélni, mert az édesanyját próbálja dicsérni. Dicséretre ő nem vágy soha. Elég, ha annyit mondsz. Szeretlek, anya. Kedvenc vers. Van nekem is sok kedvenc versem. Talán egy olyan vers, amit nemrég írtam. Véletlenül ez is a mamáról meg a gyermekéről szól. Hogy elég a köszönöm. Hogy vigyáztál rám, hogy bajom ne esse? Pedig alig voltam, mint csak pár centisre. Ahogy tőttem és már kívülről is látta, beszéltél hozzá. Kincsem, szeretlek, imádlak. Egyszer aztán jött egy változás, más lett minden. Hangzavar, majd fura alap hűzöttek között. Másod a világ, nem olyan minden. Ám megfogott egy kéz, és én megnyugodtam állat jó szívektől. Hallottam, hogy dobog, és már otthon is voltak. Emlékszem, ez a szívmuzsikát dúdolt, még megvattam. Nem bántam, hogy karol ölel és melengek, hiszen ez több volt, sokkal több, mint szeret. Ahogy az órán pereg a homok, és az idő ment előre, a gyermek is úgy növekszik, és megnőtt egy kettő. Bár neked nem volt mindig egyszerű az élet, bizony téged is jócskán megtölted az élet. Igaz, ebből én észre semmit nem vettem. Az évek repültek vidáman, gond nélkül felettem. Te játszottál, kacagtál, ott voltál vele. Hajam, ha fénysültet. Most befonjam, majd foncsik legyen. Mennyi türelem és alázat szombek anyám. Érzekli, ha gyermeke megalázott, vagy megbánott. Bizony fáj, ahogy neked is, ha nem úgy mennek a dolgok. Tudom, te is sírsz, ha durva vagyok, vagy hosszú szól. Hiányt nem szenvedtem, mindenem megvolt. Csak a terhetetlenség mi belőlem gyakran szólt. Pedig látnom kellett volna, hogy mibe vagyok neked. Észrevenni, ha fáradt, vagy könnyes a szemed. De te még akkor is mosolyogtál, és ma is azt teszed. Csodálat, hogy ennyi türelmed van, és meg annyi szeretet.
Hidd el, boldog vagyok, ha reád néz két szemem. Édesanyám, köszönöm, hogy vagy nekem. Hernád Németi életében is történnek dolgok, aztán az embert arra készteti, hogy tollat ragadjon. Van egy pár évvel ezelőtt megtörtént dolog, azt a címet kapta ez a vers, hogy megtörtént. Szerintem mindenki hallott róla, tehát megtörtént. Híres lett a mi kis falunk, a tévé is megjelent. Két tannyelvű iskolánkban pedagógus megvernökös. Nehogy már a tanárnéni mondja meg, hogy mit tegyek. Jogaim van, ha úgy tetszik, a tanárnőt megverem. Feljelentést úgy sem teszünk, nem megy vele semmire. Elvégre még gyermek vagyok, verhetem őt kedvemre. A törvényünk garantálja, bántódásom ne esély. Isten bizony gondolkodom. Iskolába járjak mi? Vagy van egy másik, ami talán úgy szintén Hernád Németihez köthető. Sőt, ha nem így van, cáfoljon meg valaki. Ez a vers azt a címet kapta, hogy egy fa. A nagyúknak peremében van egy vénfa, ott áll régen. Jaj, de régen magányos ő, elvenni a tekerő. Évtizedek óta látom, őrködik ő a határon, mint egy fegyőr áll a posztján. Megfigyelő minden spontán. Ki arra jár, rá sem néz ki, pedig szegény mindig ott áll. Bizony ma már az emberek öreg fára nem figyelnek. Pedig ha ő beszélhetne, mennyi mindent elmesélne. Elmondaná az összes titkát, az emberek csak bámulnák. Bizony ő sok titkot tudhat, felhalmozta évek alatt. Mert ő bizony mindig látta, ki mikor ment a határa. Azt is látta, mikor tért meg. Kukoricát honnan törtek? De ő bizony nem fecsegett, mint egy jó őr, figyelgetett. Volt ő néki egyéb dolga, tűző napon ácsologva, árnyékával csalogatta, fáradt ember, úgy déltárva. Lepihentek törzse mellett, mert akkor még gyalog mentek. Előműködve útra keltek, voltak, akik kaszát vertek. Este felé a madarak szállást kérni kopogtattak. Lombok között megpihentek, reggel aztán útra keltek. Ez a fa még most is ott áll. Átlátni már a koronán. De ő azért nem adja fel. Ő az egy fa, Németiben. Mi nők annyira szeretjük a romantikát, a szerelmes verseket. Írtál egy ilyen verset? Mi is szeretne csak neked mondani. Hát igen. Igen. Ez is az egyik utolsó szülemény. Hát ebben nem csak szerelem van szerintem, hanem van egy kis keserűség is, de végén minden jól fordul. A címe Naplóba vésett történet. Emlékszem, az ablak előtt álltál és csak néztél. Néztél egy kifelé és talán a múltban mutattál keresként. Kerested az okát, hogy miért jutottunk ide. Mint két ellenség megnéztek egymást. Az ablakot lassan a jégvilág belepte. Hult a hó, és a csillogás rájött a szemedre. Ám a csillogás, mi szemedből visszajött, csak harag és megvetés, mint azt tükrözött. Aztán megfordultál, és szigorra végigmértél. Éreztem, hogy baj van, vagy baj ezt, te már mindent elvittem. Már hívik is az ajkat, de a tekintet békét nem áraszt. Tudtam, valami történik, mi örökre elválaszt. Hogy örökre? Ezt én nem akartam elhívni. Kellemi valaminek, mit meg tudunk ragadni. Volt idő, mikor kéz a kézben hányszor elmegy. Szeretlek nagy, hogy rád a sasadtok. Mi változott meg, ezt már nem tudom.
Már 2 éve, hogy elindultunk, te arra, én egy másik. Azóta is visszajárnak a közös emlékek, éjszakánként álmomban hozzád visszatérünk. Újra itt vagy velem, s én a karjaimba zárlak. Boldogság tölti ki kicsinke szobám. Szívednek dobbanását újra érzem én. Zihálom elkasod, hogy forró, mint az enyém. Csókolj, amíg élek, és ne hagyj magam. Így mondtad, én emlékszem egy csodás szavak. Nem hagysz el, mert csak én vagyok neked, és most itt vagyok egyedül. Vajon mi történt veled? Nemrég jött a postás, és hozott egy levelet. Sok minden írtál, és kérdezted, vajon még szeretnél? Én válaszoltam, de csak ennyi. Jobban, mint valaha. És kértelek, jöjj el, a platánsor végén van egy kis cukrád. Itt láttalak meg, és rám mosolygott szemed. Az első gondolatom az volt, hogy régóta szeretek. Most itt vagyok ismét, s te eljössz még egyszer. Vajon megsimogathatom az arcot, remélkezem? Miközben szálltak a gondolatok, egyszer csak nyílt az ajtó. Te álltál ott, de nálam elakadt a szó. Intettem, ülj le, majd szótlanul néztünk egymás szemét. Végül így szóltam, ne mondj semmi, csak fogadj el egy életre. Az érzékenység, tudom, nem férfiak dolog, és mégis könnyeztem. A tiédben a kávéban vagyok. Majd elcsukló hangon csak annyit mondtál. Szeretlek nagyon, és bocsáss meg. Köszönöm, hogy vártál. Utóírt, kedves napló, hálás vagyok neked, de többet már nem írok. Visszajött az asszony, akit szeretek, és imádok. Köszönöm. Ha szeretsz, ha bántasz, csak légy el. Ha megszítsz, ha dorgálsz, az is jó neked. Ha haragszol, úgy is jó, csak itt legyél. Tudom, megbocsájtasz, ha ajkod a számhoz is. Neked és nekem az út már kijelölt. Megöttünk jó pár esztendő, elszállt a fejével. Csikorgó tél, vagy tűző napsütés volt, sőt, nem számít, már nem számoljuk a léptek. Tudod, nélküled üdes lenni az életem, boldog sem lennék, és nem lennék itt fél. Igaz, van, hogy megbántalak. Utána már bánom, ha látom szomorkát arcodat. Hinnek kell, hogy szeretlek, és csak te vagy nekem. Hogy megnézek másokat, ilyen van az életben. Ám hű vagyok, és csak te vagy, kit keresek. Csak hozzátok a gyönyörű, ám tova tűnő égő. Ami még hátra van, azt kéz a kézben tesszük. Már csak itt vagyunk, a múlton elmélkedünk. Őszült halálték, vagy a reszkető kezek, elmúlik egyszer. Jó, hogy veled él.